Sziasztok, én Nyaluka vagyok, Én pedig Csenge. és mi vagyunk itt a Fashion Show-nak a műsorvezetői. Igen. Nos, 16 gyönyörű szép lányjal érkeztünk. Mint mindig. És ti szavaztok. Igen, ti szavaztok. Hát ez őket bocsánat. Már nem. A nyereményeket majd megtudjátok. Csenge, jó. Megyek le. Akkor én mutatom be az összeset? Csináltam egy asztalt, igen. Jó, akkor én is odaülök, és így mutatjuk be. Az első... lány... Emily! Ő egy nagyon szép zsiráf, mint az látható. Szavazz rá, ha ő tetszik. Következő versenyzőnk Scarlett! a harmadik nem más, mint Kitty. Ő is gyönyörű szép. Szavazz rá. És maximum 3-ra lehet szavazni. És kövessetek minket, hogy megtudjátok a következő sorozatunkat, el is mondjuk, az Alkonya! Szóval, Következő, Helen! következő versenyzőnk Fiona. Ha jól tudom. Tuki Macsnival. Szavazz rá is. Persze csak 3 közül. Következő. Pogácsa! Következő versenyzőnk Ashley. Grrr. Nagyon szép. A következő versenyzőnk nem más, mint Rexy. Következő. Nem más, mint Bella. Pokémázió! Ott van. Hát ez elbújt. Na mindegy. A következő Vanília. Hello! Nézzétek örömben a Pókinvázió első részét. A következő versenyzőnk Lizzie. Gyönyörű szép. A következő versenyzőnk nem más, mint Jégkrém. Hello! Csoda szép a nyaköröd. Köszönöm! Következő nem más, mint Vilma! Ő is gyönyörű szép, kagylóval a fején. Mert nem tudok erre mit mondani, de a fején van. A következő versenyzőnk nem más, mint a csodálatos Zsepi. Hello!
Szavazzatok rá is. Persze csak 3 dönthetsz. Az utolsó előtti versenyzőnk nem más, mint Kriszti! Hello Chicago! Szavazz rá is. Az utolsó versenyzőnk Emi! Hello! Hajrá, baby! Köszi! Sziasztok! Miau. Grrr. Ez volt a csodálatos 16. Pontosan? Ha tetszett. Lájkolj és szavaz! Ha nem tetszett. Dislike és szavaz! De nem muszáj dislike. Nem. Ha tetszik a csatorna pedig... Iratkozz fel! Sziasztok! A Zséka és MC. Sziasztok!